Az ellenfél pedig nem másik Káli Peti! A Sevinova SS Szakszerrel! Egy gyönyörű burnout! Így kell csinálni, kérem szépen! 7600 köbcenti! Nitróval! Nézzük a Káli Peti! Mennyit is menni itt nálunk! Jövő héten Fires, Fertőszent Miklós, 16-án pedig szintén Rámanig, Mezőgrék.com. Első kerékkel kellene beállni, 156-os alfának. Kiül a gumi. Alfának köszönhetően kiül a hátsó gumi. Na nézzük! Jó lenne már egy 8-5.